Tizedik fejezet. Olivier, a szegény elköltözött Blandin férje, hamar megtalálta a politikai érvényesülés útját. Miniszterelnök lett Franciaországban. Blandin ezt nem érhette meg. A fia azonban megérte, és az abbé büszkén mondogatta, hogy unokájának, Daniel Olivier-nak a francia miniszterelnök az apja. Sőt, nem csak miniszterelnök volt, hanem az igazságügyi és közoktatásügyi tárcát is ellátta. Igen, ügyesen fogta kezében a parlamenti pártok szálait. Franci minden nap olvashatott róla az újságban valami sikert. De az emberek feje felett hirtelen elkezdett mennydörögni és villámlani a történelem. Minden nap világra szóló dolgok történtek. A spanyol trón megüresedett, és egy Hohenzollern főherceg akarta elfoglalni, amit Napóleon császár teljes erejéből igyekezett megakadályozni. Viktor Emánuel, az olasz király, nagy lendülettel készülődött a pápai állam végleges elfoglalására, mert a német-francia feszültség Napóleon pápavédő erejét másút kezdte foglalkoztatni. És franci leveleket kapott Rómából, hogy most semmi szín alatt ne menjen vissza, a fegyverek minden pillanatban eldördülhetnek. A két nagy hír két egymás után következő napon jelent meg a lapokban. Július 18-án megjelent a római tudósítás, hogy a tévedhetetlenségi dogma győzött, 100 meg 100 főpap közül csak ketten szavaztak ellene. Hohenlohe beadta a derekát, és igennel szavazott. Másnap pedig azt közölték a lapok, hogy Franciaország és Németország között beállott a hadi állapot. Ő ekkor már Münchenben volt. Rómába nem mehetvén egyelőre ezt a várost választotta. Olga Janina most jól viselte magát, engedett a rábeszélésnek, és egyedül utazott Helgollandba fürdőzni. Az abbé ezekben a napokban képtelen lett volna szerelmi jeleneteket elviselni. A hadüzenet megrendítette. Vége. Két olyan nemzet állott ki egymás ellen, amelyekhez egyaránt mély érzelmi szálak fűzték. Párizs jelentette ifjúságát. Lilin grófnőt, szellemi fejlődése öröknyomot hagyó forrongását, Németország egész férfikora zeneszerzői munkáját, az új zene elindítását, Weimart. Egyik unokája francia volt, a többi német. Ha ezek az unokák hadköteles fiúk lettek volna, úgy adódhatott volna, hogy most megölik egymást a fronton. A két uralkodóhoz régi ismerettség fűzte. Most fájdalmas semlegességgel kellett olvasnia a háborús híreket olyannal, amelynek egyik fél sem közömbös, hanem mind a kettő a szíve mélyéig fontos. Egy ideig ott maradt a háborús izgalmaktól lobogó Münchenben. Megismerkedett Lambechal, az újonnan nagy hírre kapott arcképfestővel, aki mindjárt meg is festette portréját. Érintkezett a régi ismerősökkel és színházba ment. Münchenben a tetralógiának már két darabját játszották, a Rajnakincsét és a Valkürt. Háború, pápaság, történelem egyaránt megszűnt számára, amikor ezt a két estét végighallgatta. A Rajnakincsének már legelső hangja szent borzongással töltötte el. Amikor a nézőtér elcsendesedett, és a zenekarban elkezdődött a hosszan, igen hosszan tartott mély esz, mint a káosznak a leendő világ magjával terhelt ősi semminek rejtelmes hangja, és nagy sokára megszólalt rá a B, hogy most már ketten zümmögjék a titokzatos végtelenséget, olyan izgatott lett, hogy idegeit szinte megpattanni érezte. Itt a skábulatban hagyta el a színházat. A másik darab is így hatott rá, bár mind a két előadás mélyen alatta maradt annak a nagy álomnak,
ahogyan a szerző az egész hatalmas alkotás színpadra képzelte. A szerző nem volt ott. Wagner és Cosima most is Trippchenben laktak, és vele levélileg sem érintkeztek. Illetve csak Cosima nem érintkezett. Az Abbé és Wagner között már megtörtént annak elvi megállapítása, hogy érintkezési viszonyban vannak. Franci kezdte. Wagner nevenapjára táviratot küldött. Rossz és jó napokban egyaránt érted, és veled van, Liszt. Wagner távirattal felelt meleg köszönetet. De Cosimáról egyikük sem tett említést, és Cosima konokul hallgatott. Apjával minden jel szerint egy életre leszámolt. Azok a célzások, tapintatosan abbahagyott félmondatok, homályos megjegyzések, amelyeket a müncheni ismerősök körében hallott, mind megerősítették, hogy Wagner nagyon szeretné felvenni vele a kapcsolatot, de Cosima soha nem akar tudni róla többé. Még elment megnézni Oberammergauba a Passió játékokat. Az egész tetszett volna neki, de a kísérő zenét irgalmatlan rossznak találta. Menekülésszerűen futott el a rezes hangok elől. Vonatra ült. Meg sem állott Szekszárdig, hogy August Báróéknál várja meg a világ ügyeinek eldőltét. Vele utazott egy tanítványa, aki Szervé Ferenc. Szekszárdon kitűnően érezte magát. Hosszú heteket töltött a kedves baráti családnál. Napjai kellemes egyformasággal teltek. Reggel 6 órakor kelt, elment a templomba misét hallgatni, egész délelőtt kottáin dolgozgatott, ebéd után felváltva játszott négykezest Anna bárónővel és Helén bárónővel, a házigazda leányaival. Később sétáltak vagy kikocsikáztak. Vacsora után korán feküdt mindenki, 10 órakor már elcsendesedett a ház. Ennek a megnyugtató idilli életnek Olga Janina vetett véget. Az egész társaság felment Pestre a Szent István napi dalár ünnepet meghallgatni, de azt felhőszakadás mosta el. És amikor visszamentek Szekszárdra, odaérkezett a Cserkesz grófné. Az abbé előzetes engedelme nélkül. Egyszerűen táviratozott, hogy ekkor és ekkor érkezik, és meg is jött. Az August kastélyban nem volt üres vendégszoba, mert újabb vendégeket is vártak, neki a szemközti kis fogadóban kellett szállást vennie. De már kora reggel csatlakozott a misére induló abbéhoz, és a délelőtti munkaórák kivételével egyetlen pillanatra sem hagyta egyedül, míg csak le nem feküdtek. Társadalmilag nem eshetett kifogás ellene, Liszt tanítvány volt, aki követte mesterét, akárcsak a Szervé fiú. De hamar gondoskodott róla, hogy a dolog ne legyen ilyen sima. Megjöttek az újabb vendégek, Mihálovics Ödön, Reményi és Sophie Menter. A szőke, szép kis Sophie Menter a Liszt imádó zongora művésznő, aki ott lakott a kastélyban egy fedél alatt az abbéval. Amikor vacsora után szederőzködött a társaság, Olga Janina már fújt a féltékenységtől, mint a bika. Neki mennie kellett a fogadóba, ezek itt maradtak. És másnap kora reggel már ott állt a kapu előtt, hogy megvárja a misére igyekvő abbét. A panaszok egész áradatával esett neki, nem aludt a féltékenységtől egész éjszaka. Rögtön lefeküdtek mindnyájan? Le. De még búcsúzkodtak, mikor én elmentem. Mindenki köszönt mindenkinek. Maga hogyan köszönt Sofinak? Milyen szót mondott neki? Azt mondtam, hogy jó éjszakát. És ő mit mondott? Egymás szemébe néztek? Felej, mert megőrülök. Egymás szemébe néztetek? Nem emlékszem. Véghetetlen türelemmel válaszolgatott minden kérdésre. Ki volt szolgáltatva a vakszerelmében tomboló nőnek, tartania kellett tőle, hogy hatalmas botrányt csinál. Kisebb botrányokat csinált is. Franci egyik éjszaka arra ébredt, hogy veszett kutyaugatás szól minden környező házból, és ablakán koppanások hallatszanak.
Csodálkozva nézett ki, lent az utcán, a hold hajnali fényében ott állt Olga Janina. Mit csinál? Szólt le félhangon. Elment az esze? Felveri a házat? Tudni akarom, hogy nincs ebben Szofi magánál. Nincs. Esküdjön meg. Ugyan kérem, ne legyen nevetséges. Ezért fel hajnalban. Menjen aludni. Esküdjön meg rögtön, mert elkezdek ordítani. Jól van, esküszöm, de most menjen aludni. A cserkesznő még habozott, de aztán megfordult és ment a fogadó elé. De nem ment be. A kapuból még figyelte az ablakot. A felriasztott kutyák pokoli módon ugattak reggelig. Franci nem tudott többé elaludni. Egy más alkalommal reményi társalgás közben a Meyendorf báróné nevét ejtette ki. Olga Janina azonnal hangosan sírva fogadt a név puszta említésére, felugrott az ebéd mellől és kiszaladt. Ámulva néztek utána. August báró, mint házigazda, utána akart sietni. Hagyd! Mondta az abbé, nem kell komolyan venni, majd lecsillapodik és visszajön magától. Lassanként megszokták a cserkesznő vadságait. Az egész társaság ügyelt rá, hogy bajt ne csináljon, mint hogy a szabadon járó elmebajosra szokás vigyázni. Szabadulni nem lehetett tőle, az abbé még csak fel sem merte vetni a gondolatot, hogy utazzék el. Sőt, akárhová meghívták az egész társaságot, őt is vinni kellett. Nem kis felelősséggel, mert átmentek Nádosdra az ott nyaraló Kovács pécsi püspökhöz, és elmentek Kalocsára Hajnald érsekhez és Hendrik Alajos jezsuita rektorhoz. Valóságos karavángyanánt utaztak, a cserkesznőt nem lehetett otthon hagyni. Ő pedig minden indulásnál égre-földre esküdözött, hogy uralkodni fog magám, de az első alkalommal már olyan vastag tapintatlanságot mondott, hogy öten kezdtek egyszerre beszélni, amíg a kínos hangulatot elsimították. Olga Janina tette különösen kényelmetlenné azt a hírt is, amely most jött az újságokban Kozima és Wagner házasságáról. A Pestről érkező lapokat kikapta a postás kezéből egy délután, hogy ő lássa őket legelőször. Bocsánat, mondta August kissé idegesen, azok az én lapjaim. Nekem is csak a pressze kell, mert valamit tudok németül. A magyar és egyéb lapokat oda nyomta August kezébe, a presszét kibontotta és lapozni kezdte. Egyszer csak felkiáltott. Ullalá, ez aztán az újság, mindenki gratuláljon az abbének. Wagner és Bülovné végre rászánták magukat, hogy megesküdjenek. Itt van az újságban, hogy Lucernben megvolt az esküvő. Franci mélyen elpirulva vette ki a cserkesznő kezéből az újságot. Valóban azt adta tudtul a pressze, hogy Wagner Richard és Liszt Kozima, a Hans von Bülow elvált felesége, Lucernben házasságot kötöttek. De az August kastély társasága elég jól tudta, hogy ez nem olyan esküvő, amelyhez az apának gratulálni lehet. A házigazda azonnal a német-francia háborús hírekre terelte a beszédet, és ez a tapintatosság még kínosabb volt, mint a cserkesznő tapintatlansága. De August hozta a térképet, amelyen kis zászlókkal ellátott gombostűk jelezték a mindennapi hadállásokat. A társaság csak hamar arra figyelt, hogyan szorítja Moltke a franciákat Sedan felé, hogy Párizstól elzárja őket. Az Olivier kormány a francia közvélemény nyomása alatt megbukott. Olivier is veje a mi abbénknak, szólt Olga Janina. Erre Reményi türelmét vesztve rászólt. Ugyan ne beszéljen már annyi hiába valóságot, mindenki tudja. Olga Janina vészjóslóan felemelkedett, és a néma abbé felé fordult. Maga hagyja, hogy engem itt sértegessenek? Jól van, ezt tudomásul veszem. Azzal sírva fakadt, és elrohant. A társaság feszesen, kényszeredetten hallgatott. Az abbé körülnézett. Ne haragudjanak rá, mondta bűnbánóan. Jó asszony, ez csak egy kicsit exaltált. Egy fél óra múlva itt lesz, és bocsánatot fog kérni.
úgy is történt. Olga Janina egy fél óra múlva visszatért, és külön-külön bocsánatot kért mindenkitől. August Báró, a házigazda udvarias türelemmel biztosította, hogy nincs semmi baj. Úgy tekintették ezt a nőt, mint kénytelen vámot, amelyet a világhírű ember itt tartózkodása miatt le kell róni. Meg aztán minden nap akadt világra szóló beszédtárgy, amely elterelte róla a figyelmet. A németek óriási erővel törtek előre a francia fronton, és Napóleon sorokba szorítására az olaszok villámgyorsan elé ugrottak. A francia védelem nélkül maradt pápai állam elesett. A bevonuló olaszok csak a Vatikánt hagyták meg neki, csak egyetlen palotát a világ hajtani urának. De most mindez nagyon távolinak tűnt fel az abbé előtt. Egy fél éve volt távol Rómától, mégis úgy tetszett, hogy van annak egy évtizede is. Most látta itt, az otthonos vidéki kastélyban, hogy Rómának mindig csak vendége volt, sohasem igazi lakója. Mikor a reverendát felvette, szeretett volna azzá lenni. Nem úgy adódott. A nagy vágyból, amely az egyház kebelére hajtotta, semmi más nem maradt, mint mindennapi miséje és breviáriuma. A reverenda már csak jelmeze volt az elhambott vágynak. Abban a vágyban akkor volt valami egészen kevés, szabad szemmel alig látható tetszelgés is a papi külsőségekkel. A többi mind a múlt párájává foszlott, de ez a szemernyi hiúság megmaradt belőle, jeléül annak, hogy egy szemernyi hiúság maradandóbb, millió jó szándéknál és sóvárgásnál. Születésnapjára pesti vendégek is érkeztek. Sipos Antol, a zongoraművész, aki régente Weimarban is járt nála, Gobbi Henrik, a zeneszerző, az Ábrányi Zenészeti Lapjának munkatársa, népdalgyűjtő. Rosti Pál, a világutazó, Ötvös József és Trefort sógora, szenvedélyes Wagner János. Ábrányi Kornél a költő és zenekritikus, és Mosonyi, az operaíró, a Szép Ilonka szerzője, az abbénak régi és igen nagyra becsült ismerőse. Szekszárd közönsége nagy ünnepséget rendezett, a házakat véges végig kivilágították, görög tüzeket gyújtottak, az ablak alá tömeg vonult, ünnepi szónokkal ünnepi misét is rendeztek, díszebédet is 200 emberrel és sok pohár köszöntővel. A szónokok egytől egyig biztatták, sürgették, hogy költözzék haza. Ő most már elszánta magát arra, hogy Pesten állandó munkakört fog keresni magának. Mindenki tudta már hajlandóságát, sőt vágyakozását már a lapok is kezdték pedzeni. A Pesti Napló a kormányt biztatta, hogy csináljanak már valamit. Mihálovics hosszú lelkes cikket írt a Lloydba. Ők itt idelen Szekszárdon, miután a születésnapi vendégek visszautaztak, maguk is készülődtek Pestre. Franciának most is August Báró volt az igazi támasza és tanácsadója. August mindenkit ismert, minden összefüggést tudott, mindenhová volt útja. Végigvették a lehetőségeket, és minden tanácskozás odajukat ki, hogy csak egy mód van, a parlamenttel fel kell állítatni a Zeneakadémiát. Annak vezetése olyan munka, amely méltó feladat az 50 évi külföldi hányódás után hazatérő Liszt Ferencnek. Bizony-bizony alig maradt időm a hazám számára. Akkor jövök már haza, amikor kezdek öreg lenni és haszna vehetetlen. Ugyan nem mondj ilyeneket, cáfolta nyájasan August, hiszen olyan vagy most is, mint a szálfa. Más a te korodban már rég pocakot eresztett és kopaszt. Neked hasad ma sincs, de hajad annál több. Ne félj, jut még belőled Magyarországnak is elég. Lehet. A lelkem mélyén nem is hiszem, hogy mostanában meghalok, bár ezek az érzések csalnak,
Volt pár éve Rómában olyan időszakom, amikor megvoltam győződve, hogy rövidesen meghalok. Akkor vettem fel az egyházi rendet. És íme most is itt vagyok. De az élet figyelmeztetést küldött neki, hogy ne bízza el magát. Mosonyi mak egészségesen utazott el Szekszárdról. Az úton a szél lefújta fejéről a kalapot, meghűlt. Pesten ágynak dőlt, egy hét múlva megjött Szekszárdra a gyászjelentés, August roppant, felizgatta a dolog. Hát mégiscsak borzasztó. A gyászjelentésből látom, hogy szegény Mosonyi Miska 7 évvel fiatalabb volt nálam. Őt is nagyon sajnálom, de arra gondolok, hogy ilyenkor már elég a magunk fajta embernek, hogy a szél elfújja a kalapját, hát nem nagyon jól érzem magam. Vigye el az ördög. Te nem félsz a haláltól, Franci? Nem. Bármikor készen vagyok rá. Nekem erős hitem, hogy mindnyájunkat addig éltet Isten, míg valami dolgunk van ezen a földön. Ha elvégeztem a dolgomat, megyek haza a jó Istenhez. Nincsen abban semmi borzasztó. Én minden felindulás és rettegés nélkül szoktam arra gondolni, hogy meghalok. Beszélgettek még egy darabig, és Olga Janina újságot olvasott mellettük. De hogy a társalgásra figyelt, inkább az rögtön kitűnt, mikor August valamiért átment a másik szobába. Most éppen haragot tartott az abbéval, mert megtudta, hogy az abbé levelet írt az eltávozott Sophie Menter után. Ahogy August kiment, ő odajött az abbéhoz, és felindult arccal megállott előtte. Csak már meghalnál, akkor végre nyugodt leszek miattad, és gyászolni foglak. Az abbé nevetett, és megveregette az Olga Janina arcát. Bolondságát néha humorosnak találta, és jól tudott rajta mulatni.